Nagyon jó helyek vannak itt elől. Nagyon jó. Áldjátok az Urat! Áldjátok az Urat, áldjátok szent nevét, míg házában álltok napról napra, dicsérjétek szemünk. Áldjátok az Urat, áldjátok szent nevét, míg házában álltok napról napra, dicsérjétek szemünk. Tárjátok kezeitek az élő Isten felé, áldjon meg téged, Sionról az Úr, ragyogtassa hozzád el. Tárjátok kezeitek az élő Isten felé, áldjon meg téged, Sionról az Úr, ragyogtassa hozzád el. Ha jól emlékszem, akkor tegnap erőt adsz minden helyzetben, a figyelmezésre. Erőt adsz minden helyzetben, te vagy a kincsem életem, te vagy a mindenem. Kereslek meg, hogy drága vagy, nincs mivel pótolhatnálak, te vagy a mindenem. Próbáltunk a mai napra is énekeket választani. A mennyben fenn a trónusnál. Hadd kérdezem, hogy ki az, aki már énekelt ezt az éneket? Teljesen nyugodt vagyok, jaj, de jó. Akkor szeretettel kérek mindenkit a segítséget, és szólókat tanácsot szeretnék próbálni. Fenn a trónusnál, a Krisztus értem közben jár, nagy főpap végig kezesen, örökre
köszöntelek titeket ezen az estén. Lehet, hogy nem kellett volna az a pár plusz szülőhely, amit beraktunk, de reméljük, hogy holnapra szükség lesz ezekre a helyekre is. Áldott szolgálatot kívánunk megtiszteletű úrnak. Békesség néktek, csendesedjünk el és kérjünk áldást. Urunk, hálát adunk neked azért, hogy amire nekünk szükségünk van, az készen van. És köszönjük neked, Urunk, hogy nem a mi emberi teljesítményünkhöz, a teljesítő képességünkhöz kötötted ezt, hanem a te kegyelmedhez. És hadd álljunk ma este azért, Uram, hogy van szavad hozzánk. És köszönjük, hogy nem kell eltárhoznunk, elvesznünk, hanem jöhetünk te hozzánk. Uram, hadd érkezzünk meg ide lélekben, és hadd legyünk itt a te jelenlétedben. És hadd lássuk meg azt, amit te akarsz láttatni. Hadd halljuk meg azt, amit te akarsz hallatni. És mindaz, amit te szólsz, az hadd formálja át a mi életünket. Köszönjük, Urunk, hogy gondod van ránk. És nem kerüli el a te figyelmedet egyetlen élet sem. És köszönjük, hogy valamiért kedvesek vagyunk neked. Annyira, hogy a te fiadat adtad értük. Köszönjük, Istenünk, hogy te feltétel nélkül szeretsz. És ennek a szeretetnek lehetünk a részesei ma is. Urunk, hív magadhoz, és hadd halljuk meg a te hívásodat ma is. Amen. Amen. A Lukács evangéliumából olvasom az igét a 19. részből, 19. rész első 10 versét, amely így hangzik. Jerikóba érkezett, és végigment a városon. És volt ott egy Zákeus nevű ember, egy gazdag fővámszedő, aki igyekezett Jézust látni, hogy ki ő. De a sokaságtól nem láthatta, mivel hogy alacsony termetű volt. Ezért előre futott, és felmászott egy eperfügefára, hogy onnan lássa, mert arra vitt az útja. Amikor Jézus arra a helyre jutott, feltekintett, észrevette, és azt mondta neki: Zákeus, hamar szállj le, mert ma nekem a te házadnál kell megszállnom. Erre sietve leszállt, és örömmel fogadta. Akik ezt látták, mindnyájan zúgolódtak, és azt mondták, hogy bűnös emberhez ment beszállásra. Zákeus pedig előállt, és azt mondta az Úrnak: Uram, én minden vagyonom felét a szegényeknek adom. És ha valakit valamivel megcsaltam, annak 4-szer annyit adok helyette. Erre Jézus azt mondta neki: ma lett üdvössége ennek a háznak, mivel hogy ő is Ábrahám fia. Mert azért jött az emberfia, hogy megkeresse és megtartsa, amit elveszett. És meg nyugodtan idejönni, előre van itt még hely. Tegnap Bartimeusról volt szó, egy vak és kórdus emberről. Ma este egy szegény gazdagról szeretnék beszélni. Egy olyan emberről, akiről azt írja az ige, hogy egy gazdag fővámszedő volt. Zsidó ember volt. És hadd mondjak el egy néhány dolgot erről az emberről, hogy megértsük, hogy miért volt olyan fontos dolog az,
hogy Jézus megállt emellett az ember mellett. Egy fővámszedő volt, de annak idején ez nem úgy volt, hogy kinevezték meg, úgy felívelt a karrierje, hanem ez úgy volt, hogy le kellett paktálni a rómaiakkal, és a rómaiak adták neki ezt a rangot. Ha egyszerűen szeretnénk megfogalmazni azt, amit ő csinált, akkor azt mondanám, hogy elvette a pénzt a zsidóktól, és odaadta a rómaiaknak. Közben ő a tejfölt levette magát. Vámot szedtek a kapuknál, vámot szedtek az utakon, vámot szedtek a városbejáratoknál, ahol csak tudtak. És azért, mert az ember eladta a lelkét, az emberek rettenetesen meggyűlölték. A saját népe meggyűlölte. Annak idején úgy jártak ezek az emberek, hogy 2 katona állt a hátuk mögött mindenütt, mert bárki bárhol megölhette őket. Ennyire gyűlölték. A zsidók féltek tőle, mert nagy ember volt, de hazaáruló volt. A saját népét árulta el. És így élte ez az ember a mindennapjait Jerikóban. Tulajdonképpen a lelke árán jutott ahhoz, amit ő szeretett volna. És ezeket a dolgokat azért mondom el, testvérek, mert a jólétért sok mindenre képesek vagyunk. Belefér. Mennyi fér bele? Mennyi az a sok, amitől még a lelked nem adja fel? Mennyit bír el a lelkünk? Mi az, ami belefér abba, hogy még megmaradjak azon a szinten, hogy vallásos, istenfélő vagy keresztény, és mi az, ami mások? Zákósnak minden belefér. És eljutott ez az ember arra a szintre, hogy tulajdonképpen van egy nagyon jó magyar szavunk erre, senki házi lett. Mert a zsidók kidobták maguk közül, annyira, hogy a templomba se tehette be a lábát. A rómaiakhoz meg nem tartozott, mert zsidó. És ezt is bevállalta. Azért, mert ő kitűzte célul magának azt, hogy ő gazdag ember lesz. És ha meg lesz az, amiről ő álmodott, akkor jó. Akkor lesz jó. Tudjátok, az ördög úgy címezi meg a vágyainkat, hogy neked így lesz jó. Hogy közben mi minden lesz rossz. Hogy közben mi minden megy tönkre, és mennyi mindent kell feláldozni ezért. Na, erről nem szokott az ördög előadást tartani. Ezt nem szokta elmondani. És nagyon hamar eljutunk erre a pontra, hogy na már mindjárt jó, már nem sok kell ahhoz, hogy jó legyen, hogy elérjem ezt az álmodott jót. És közben telik az idő, és egyre rosszabb. Egyre terheltebb a lelkem, egyre terheltebb a lelki ismeretem, egyre nehezebben bírom ezeket a dolgokat, egyre inkább tűrhetetlenné válik a lelki állapotom, vagy mondjuk így a lelki egészségem, és a jó még mindig nem jött el. És itt él az az ember, kiközösítettem, se zsidó, se római, Jerikóban. Egy virágzó város volt. A bűnnek mindig ez az eredménye, hogy ad egy átmeneti jólétet, és marad utána mindig egy hiányérzet, amit igazából az ember nem is mindig tud megfogalmazni, hogy mi hiányzik, de valami hiányzik. És ezzel csap be a gonosz, hogy miközben én el akarom érni a jót, egy csomó minden elvesz tőlem. És figyeljük meg Zákóst, a hovatartozását, a vallási hovatartozását, az emberségét, a tartását,
a becsületét, mindent elvett a gonosz. És a jó még mindig nincs meg. Még mindig nincs meg. Hadd kérdezzem meg azokat, akik ma este eljöttek, testvérek, mikor lesz nekünk jó? Jó kérdés, nem? Nincs rá válasz. Mennyit szédít a gonosz, ugye? Majd. Mindig majd lesz jó, nem? Majd akkor, ha, és akkor jön a felsorolás. Ha meg lesz az anyagi stabilitás, az az egészségi állapot, az a biztonságos környezet, az az otthon, az a családi körülmény, megvan? Mindig van valami, ami hiányzik. És valahogy így volt ezzel Zákeus. Azt se tudta, mint gazdag, de boldogtalan ember volt. Amit akart, azt talán elérte, csak közben sok mindent elvesztített. Sok mindent elfogyott. Olyan dolgok, amiket nem tudott megvenni a pénzén. Tudjátok, sok embert le lehet fizetni. Én egy olyan országból jövök, ahol, hogy is mondjam, nem tudom, van-e lejjebb korrupció szintén. Mi úgy köszönünk, hogy zsebben nyúlunk. Meg úgy köszönünk el, hogy zsebben nyúlunk. Sok mindent le lehet fizetni. Az Isten. Az Isten. Nem tudom lekenyerezni az Isten. És ezt azért mondom el, mert mindnyájunknak szüksége van olyan mennyei javakra, olyan mennyei dolgokra, ami nem lehet megvásárolni pénzért. Nem lehet. És mindnyájan belesétálunk ebbe a csapdába. Mindnyájan megszédülünk, amikor a gonosz kínál dolgokat, és nem mondja el, hogy ezt meg ezt nem fogod tudni pénzért megvenni, de gyűjtsél még. Szerezd még hozzá, és cseréld el a becsületedre, az egészségedre, a békességedre, a türelmedre. Add fel, minél több mindent adj fel. Majd meg lesz, de milyen áll? Én azt gondolom, hogy ha Zákeust megkérdezik az élete elején, hogy Zákeus, ez az, amiről álmodtál? Én biztos vagyok benne, hogy azt mondja, hogy nem, ez nem az. És ez bizonyítja az, amit ő tesz. Ez az ember boldogtalan. Nagy embernek látszik, de boldogtalan. Azért ez a látszat nem volt ingyen, ezért fizetni kellett. Hogy fenntartsa azt a látszatot, hogy egyébként minden rendben van. Ugye, hogy mennyibe kerül ez a látszat? A rokonok között. Vagy vasárnap a gyülekezetben. Azt a látszatot kell tenni, vagy fenntartani, hogy minden rendben van. És egyébként mi van? Van még erő fenntartani ezt a látszatot? Tudjátok, testvérek, a párnahúzat az mosható a könnyekből. És sokszor azt siratjuk el esténként, hogy a látszat mennyibe került a mai napon. Azt a látszatot kell tenni, hogy a házasság tökéletes. Mint a férj és mint a feleség vagyok. Nagyon jó presbiter vagyok, nagyon jó gyülekezeti tag vagyok. És mi van a látszatnak? Tudjátok, hogy miért fontos ez a kérdés? Mert valójában Jézus látja, hogy mi van a látszat. Nincs az a smink, ami eltakarná a látszatot. Nincs. Nem véletlenül van benne az igéből, hogy nevetés közben is fájnak a szív. Lehet mosolyogva közlekedni. És fenntartani ezt a látszatot, hogy hát én velem minden rendben van. Hogy vagy? Jó. Mindig jól vagyunk, nem?
Csak meg ne kérdezzék még egyszer, mert akkor lehet, hogy elsírjuk magam. És lehet, hogy előjön az, amit nagyon nehéz már nem tartani. De amúgy jó vagyok. Amúgy szerintem Zákeus is jó volt. Abból látszott, hogy ez az ember mégsem boldog, hogy amikor Jézus Jerikóba jött, látni akarta Jézust. A hiányérzete oda vitte Jézushoz. Valami hiányzott. Lehet, hogy nem tudta megfogalmazni, hogy mi az, és nem is mond semmit Jézusnak. De ott van a remény a szívébe, hogy ha látom őt, hát ha mond valamit. Hát ha tesz valamit, amitől nekem jobb lesz. Hát ha engem is szeret. Hát ha tud velem mit kezdeni. Nem tudom, tudjuk-e, honnan lehet felismerni a boldogtalan ember. Onnan, hogy irigyli a boldog embereket. Van egy ilyen meg nem szűnő irigység benne, hogy de jó lenne. És azt gondolom, hogy Zákeusban az volt. Talán hallott arról, hogy Jézus befelé jövet Jerikóba, meggyógyította Bartimeust. Hát ha velem is tud mit kezdeni. És olyan jó az, ahogy az ige többször is leírja, nem tudom mennyire figyeltünk erre, hogy ez az ember látni akart. Hogy lássa Jézust. Nem tudja minek, de látni akarta Jézust. Valami hátha történik, amikor találkozok vele. Hát, ha megszólít. Zákeus vágyott arra, hogy boldog legyen. Tudjátok, az a jó hír ma este, hogy ezekkel a hiánybetegségekkel lehet Jézushoz jönni. Én nem tudom, hogy kinek mi hiányzik. És lehet, hogy még mi magunk sem tudjuk ezt megfogalmazni. De egy dolgot vegyünk tudomásul. Testvérek, az idő az múlik. Az múlik. Mindenki fölött. És lehet ezekkel a betegségekkel valami módon együtt élni. Lehet rá szedni valamit, vagy meginni valamit. De az idő múlik. És hogyha ezek a hiánybetegségek megmaradnak, ami csak mennyei dolgokkal lehet enyhíteni és meggyógyítani, akkor ez egy olyan betegség, amiben bele lehet halni. Én tudom azt, hogy egyikőtök se volt még olyan temetésen, ahol azt mondta a lelkész, hogy a kedves elköltözött szeretőnk a hiány betegségébe halt bele. Lelki hiányérzetben. Nem beszélünk erről. Tudjátok miért? Mert úgy vagyunk vele, hogy amiről nem beszélünk, az nincsen. Pedig nem úgy van. Ugye, hogy van? És mennyi van? És mennyi olyan dolog van, ami hiányzik. Amiről tegnap este is beszéltem. Kódolunk egy kis békességet, egy kis nyugalmat, egy kis szeretetet, egy kis törődést, egy kis odafigyelést. És egyik sincs a boltban. Egyik sincs a polcon becsomagolva, és azt mondanám, hogy ó, de jó lenne. Már csak azt várom, hogy kártya vagy készpénz. Nem, nincs. Ezekkel lehet Jézushoz jönni. Mert hogy Jézust ez érdekli. Az az állapot, ami Zákeusban megfogalmazódott, hogy ehhez már Jézus kell. Ehhez már nem elég sem pénz, sem nyugtató, sem ital, sem kábítószer. Ehhez már Jézus kell. Az ember sok mindenre képes azért, hogy boldog legyen. Nagyon sok olyan ismerősöm van, aki különösen gazdag. Én csak így szoktam mondani, hogy különösen. Nagyon sok köztük a boldogtalan. És mindig újra meg újra belelépnek ebbe a
ebbe a traktorvágásba, hogy na, még egy kicsi kellene még, és akkor majd. És széthullott család, tönkrement élet, megkeseredett társ. Amúgy jó vannak ők is. Nagyon jó vannak. Nagyon sok mindenre képesek, hogy nagyon sok mindent elcserélünk. Elcseréljük a becsületünket, a tartásunkat, az erkölcsi tartásunkat. Felcseréljük a társunkat, egy alkalmi kapcsolatért. Felcseréljük az otthon melegét. És ki tudja mi minden, az egészségünket nagyon sokszor. Nagyon jó cserekereskedők lettünk. Zákeus is profi volt ebben. Zákeus kimegy a tömegbe. Azok közé megy ki, akik utálták őt. Akik gyűlölték. És felvállalja, hogy igen, ez én vagyok. Én vagyok az, aki ebben a hiánybetegségben szenvedek. És felmászik a fára. Egy kicsit olyan méltatlan helyzet ez. Megpróbáltam Magyarországivá tenni ezt a történetet, hogy elgondoltam, hogy mondjuk a Pest megyei NAV igazgató ott ül a fára. Ezúttal is elnézést kérek. De felvállalta. Mert látni akarta Jézust. Talán azért, mert már nem bírt szembenézni magával. Nem bírt szembenézni magával. Tudjátok, az életnek van egy nagy büntetése. Hogy amikor azt hisszük, hogy nem vesz észre minket senki, és nem látják azokat a dolgokat, amiket elkövettünk, amiket gondolunk, amiket megtettünk, van egy aprócska büntetés. Minden reggel magammal kell szembenézni a tükörbe. Minden reggel. Minden nap. És lehet, hogy Zákeus már ezt nem bírta. Ezért akart valami másat látni. És szeretnénk megkérdezni mindazokat, akik ma este eljöttek, hogy mi mit szeretnénk látni. Engem. Remek szép látvány. Szeretnénk valami újdonságot hallani, valami nagyon jó biblikus életmód tanácsot, valami mélyen szántó pszichológiai, keresztény, színezetű tanácsot. Mit akarunk látni? Én ezt nem véletlenül kérdezem meg. A tegnapi történetben Jézus megkérdezte Bartimóst, hogy mit akarsz. Ezt jól gondoljuk meg, hogy mit akarok. Mert hogyha mi csak életmód tanácsért jöttünk, ha akarunk látni egy külhoni prédikátort, vagy szeretnénk látni valami olyat, amit eddig még nem, rossz helyen vagyunk. Akkor vagy jó helyen, testvér, ha Jézust akarod látni. Akkor. Amúgy ez a hely egy rossz hely. Ha csak érdeklődő vagyok, ha Jézus szimpatizáns akarok lenni, akkor ez egy rossz hely. Vagy ha akarok a vallási életemnek egy új színezetet adni, akkor ez egy rossz hely, akkor csak elveszett emberek vagyunk. Zákeus boldog akart lenni. És ehhez már nem volt elég a pénze, valami több kellett. És képes volt az Úrért fára mászni. És én ma este szeretném megkérdezni azokat, akik eljöttek, hogy közülünk hány keresztény ember van itt, fel a kezekkel. No, vagyunk egy páran, hál' Istennek. Köszönöm szépen. Az lenne a kérdésem, hogy mire vagyunk képesek az Úrért? Mennyit válasz? A minimumot? Az nem szolgálat.
az csak a felesleg. Az éppen alkalmas időben való felesleg. És ez nem hit. Tudjátok, a hit hol kezdődik? A minimumon túl. Amikor már oda tudsz áldozni dolgokat, időt, erőt, figyelmet, javakat, bármi egyébként. Az a hit. Ami csak a minimumon tengődik, az olyan, mint az egyszeri pilóta anyja, aki aggódva úgy köszönt el a fiától, hogy fiam, csak lassan és alacsonyan. Sokszor így vagyunk. Elvegyülni a tömegben. Lassan, alacsonyan. Mit válasz Krisztusért? Válasz-e kényelmetlenséget? Olyat, amitől nem leszel népszerű, de mégis jelen lesz Krisztus. És lehet itt most kérni Istent, hogy Uram, mutasd meg ebben a hozzám vezető utat. Hadd lássalak meg az én keresztény életemben. És azoknak is lehet kiáltani, akik talán nem emelték fel a kezüket. Uram, én is látni akarlak téged. És nem vasárnap. És nem egy kitűnő vasárnapi keresztény akarok lenni, hanem 24 órás keresztény. Elgondolkodtam azon, hogy miért ment Jézus Jeruzsálem, vagy Jerikóba. Ezekért a vakokért, hogy mindenki látni akarta Jézust. Ezekért. Azt írja az ige, arra vitt az útja. Az ákeusokért. A tönkrement életű emberekért. Akik eljátszották az életüket, a becsületüket, a jogukat az élethez. Akiről talán nagyon sokan megállapították, hogy az ilyen ne éljen. Csak a levegőt fogyasztja. És azt írja az ige, hogy Jézus pedig feltekintett és észrevette. Azt tudjátok, mi a jó hír? Jézusnak nem kerüli el a figyelmét az ilyen ember sem. És mondok még jobban. Azzal folytatódik az ige, hogy miután feltekintett Jézus, azt mondta neki, Zákeus, hamar szállj le, mert ma nekem a te házadnál kell megszállnom. Tegnap elmondtam, hogy egy vaknak a szavára, egy kódusnak a szavára megáll a világ teremtője. És tudjátok, mi történik? Egy ilyen trógernek a szavára megáll a világ teremtője. Sőt, meg se szólal. Mert neki fontos. Értitek, hogy mennyire szeret az Úr? Annyit sunnyogunk, annyit bujkálunk, annyit rejtőzködünk, titkolózunk, közben meg rettegünk, meg szorongunk, hogy ki ne derüljön, hogy ki vagyok. És mi van, ha kiderül? Mondd meg, testvér, mi van, ha kiderül? Annyi ember leéli az életét úgy, hogy mit fognak szólni, ha én keresztény leszek? Na, mit fognak szólni, testvérek? Megmondjam. Semmit. Semmit. Amit akarnak, azt fognak mondani. De mit fog szólni az Úr az utolsó napon, hogy nem lettél hozzá? Na, az a fontos. Úgy megkérdezném azokat, akiket eltemettem, az éven több mint 30 embert temettem el. Akik ettől rettegtek egész életükben, hogy mit fognak mondani az emberek, hogy megkérdezném a halála óráján, hogy na mit mondtak? És tudjátok, mi lenne a válasz? Nem tudom. Nem tudom. Mert sose tudod meg, mit mondanak. És mi mindig ettől félünk. Mi van, ha kiderül? És kiderült.
Jézus megállt ennek a senki házinak. Megállt ennek a sehonnainak. A bitangember. Megállt. Mert ő is fontos. Jézus elmondja a végén, hogy miért fontos. Azt mondja Jézus azért, mert ő is Ábrahám fia. Ő az enyém. Olyan, amilyen az enyém. Testvér, olyan, hogy amilyen vagy. Nem kell szépíteni. Nem kell sminkelni a valóságot. Itt nem kell jönni az érdemeiddel. Semmit nem ér. Itt nem kell kis előadást tartani, hogy mit tettél le az asztalra. És hol az asztal? Semmi nem ér semmit. Az egyetlen dolog, ami ér valamit, hogyha Krisztus megáll a te életed mellett, míg élsz. Míg élsz. Utána már mindegy. És megszólít téged, hogy gyere le a fáról hamar, mert ma nekem a te házadnál kell megszállnom. Zákeus, gyere le! Jézus nem azt mondja, hogy arra nyugodtan, beszélgessünk, lelkizzünk egy jót ott a fügefát. Nem. És Jézus nem is mászik fel utána oda, ahol van, hanem azt mondja, gyere le. Gyere le arról a fáról, ahova a kapzsiságod meg a pénzéhes lelkületed juttatott téged. Gyere le. Gyere le arról a fáról, ahova a büszkeséged juttatott. Ahova a nagyra vágyásod juttatott. Ahova a nagy szád juttatott. Ahova a túlzott önbizalmad juttatott. Gyere le. És gyere le arról a fáról, ahova az önsajnálatod juttatott. Ahova a vágyaid juttattak. Gyere le. Mert ahol maradsz, Jézus megy tovább. Gyere le. És ezt azoknak is mondom, akik hitben járnak. Azért időnként mi hajlamosak vagyunk arra, hogy így fára másszunk. Megmarad ez a képességünk, hogy fára másszunk, hogy de jó keresztény vagyok már. Sokkal jobb, mint a többi. Már mindenkinek meg tudom mondani, mi a baja. Ha valaki, akkor én ebben nagyon jó fáramászó voltam. Egy ideig én voltam a mindig mindent megmondó ember, és a mindig mindent jobban tudó ember. És nekem mindenről volt véleményem. Még Isten meg nem értette vele. Senkit nem érdekel. Főleg az Isten. És ahol nem olvastam a Bibliában, hogy Isten megkérdezte volna valakitől, hogy mi a véleménye. Nem érdekel. És mi a látásod? Az érdekel. Az érdekel. Gyere le a fára. Hamar. És van a Jézus szavában valami sürgető, hogy ezt most kell megtenned. Ez nem úgy van, hogy a tiszteletes úr majd szervez egy másik evangélizációt, és akkor lesz a hamar. Nem. Ezen nincs mit halogatni. Gyere le a fáról hamar. Mert ma nekem a te házadnál kell megszállnom. És ebben benne van az, hogy Zákeus, ebben nekem van szükségem van. Nekem ott kell lennem a te házadnak. Ott kell lennem. Nem a templomodban, hanem a te házadban. Nem egy nagyon ügyes vasárnapi keresztényt akarok belőled faragni, aki alkalmanként Jézusozik. Nem. Hanem olyat, aki ott leszek a házadban. Aki hazaversz engem vinni. És a tömeg zugolódik. Mert a tömeg mindig zugolódik. És tudjátok, miért zugolódtak? Zákeus bűnös.
És nekem az az érdekes ebben a történetben, hogy senki nem mondja azt, hogy Jézus, és hozzám nem jönnél be? Nekem is szükségem van. Nekem is vannak hiánybetegségeim, nekem is vannak gondjaim. Hát ez a bűnös. Ehhez meg. Megvolt a véleményük Jézustól. Csak pont Jézus nem érdekelte a véleményt. Zákéus sem érdekelte. Szabad ember vagy testvér mások véleményétől? Megkapkodjuk el a választ. Szabad ember vagy mások véleményétől? A zugolódókétól? A mindig minden megmondókétól? A társad, a szüleid véleményétől? Szabad ember vagy? Valaki azt mondta egyszer, ez az igazán szabad ember, aki szabad mások véleményétől. Mindjárt elmondom, miért fontos ez. Mikor hazamentek, akkor Zákeus előáll, és azt mondta, Uram, íme a vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakit valamivel megcsaltam, annak 4-szer annyit adok helyette. Ez a cselekedete Zákeusnak. Ez egy bűnvallás volt, mert elmondja mellé, hogy én egy csaló vagyok. Megcsalom. Csalva szereztem a vagyonomat. És Jézus, én most a csalásomat szeretném jóvá tenni. Az elcsalt, a megcsalt, és a csalóka. Annak ilyen vallásosabb bűneink vannak. Csalóka. Amiben féligasságaink vannak. Az elcsalt dolgok. Én szeretném helyrehozni. Na de ki mondta ennek az embernek, hogy ezt tegye? Senki. Csak eszébe jutott ennek az embernek, hogy én Ábrahám fia vagyok. És a Mózes törvényében az van, hogyha én loptam, csaltam, 4 annyit kell visszaadni. Felébredt ennek az embernek a lelke. Jézus visszaadta ennek az embernek a lelki öntudatát. Rehabilitálta, újra visszahelyezte az Ábrahám fiai közé. Újra szoktatta a keresztény életre, az istenfélő életre, amit te eladtál, Zákeus, utána meg csaló lettél, amit elcseréltél, meg amiből kiléptél olyan kegyesen, meg amit elhanyagoltál, meg amit hagytál tönkretenni. És mindig volt rá magyarázatod, hogy mit miért teszel, de csak egy bálveszes ember voltál. Igen, Uram, csaló vagy. Azt mondod, nem szépítem. Nem szépítem. És azt mondja neki Jézus, ma lett üdvösség ennek a háznak. Tudjátok, mit jelent ez? Itt az a szó van, hogy ez az ember ma szabadult meg attól, amitől emberileg nem tudna megszabadulni. Ami az ő életére végérvényesen káros lenne, és végérvényesen tönkretenni. Ezt jelenti, ma lett üdvössége, ma szabadult meg. Lesz üdvössége a te házadban. Szeretném, ha megszabadulni attól, ami téged végérvényesen tönkretenne. Mert hogy a titkolózás, a sumákolás, az a maszatolás, amivel mindig úgy a felszínen szeretnénk maradni, a mosolyod mögötti szorongás, az végérvényesen tönkre fog tenni. Testvérek, nincs értelme szépíteni a dolgokat. Ha nem lesz üdvösséged, és nem lesz üdvössége a házadnak, elvesztek. És elvisz mindenki. Tudom, hogy ez nagyon nehéz elfogadni. És nem az Isten kell érte vádolni. Ez nem az Isten ajándéka. Isten ebből akar kimenteni. Ezért küldte Jézust a szabadítót, hogy szabadíts ki ebből. Uram, legyek szabad ezektől a dolgoktól, amiről lehet, hogy magam sem tudom, hogy engem tönkretenne. Magamról sem gondolom, hogy én tönkre mennék ezekbe a dolgokba.
Nagyon szeretem ezt, mikor az ember felmenti magát, és azt mondja, hát nem gondoltam volna. Egyszer meg kellett állnom egy 28 éves fiatal apának a sírjánál, és azért azon az éjszakán ketten haltak meg. Egy olyan apa, akinek azon az estén született a gyereke, és úgy megünnepelték, hogy mindketten az unokatestvérének haltak. És tudjátok, mit mondott az egyiknek az apja? Nem gondoltam volna. És elment és berúgott. És el volt rendezve a fia halála. Ennyire le tud süllyedni az ember. Ennyire. Nem gondoltam. Tudod, testvér, ez sehol nem elég. És sehol nincs benne az igében az, hogy ha szeretnél üdvösséget, akkor míg élsz. Gyárts valami nagyon jó magyarázat. Hogyha majd odaállsz a te urad elé, akkor nagyon meggyőző legyél, és nagyon jó add elő magad. Itt lett üdvösséged. Lettél megszabadított ember, aki lejöttél a fáról, és befogadtad Jézust az otthonodban, meg a szívedbe. Vagy nem. Hittél, vagy nem. És nem kérdezi meg Jézus, hogy na, Zákeus, egy pillanat. Mennyi lesz a 4-szer annyi? Hogy azért az elég legyen az üdvösséghez. Jézus nem kérdez. Ma lett üdvösség ennek a háznak, mivel ő is Ábrahám fia. Visszahelyezte Jézus a helyére ezt az ember. Arra a helyre, ahonnan ő szépen elgyalogolt. Ez az Isten akarata. Visszaállítani a helyedre. Meredem ma bátran hittel azt mondani, hogy igen, uram, a helyemen vagy. Van üdvösségem. És a házamnak is. Mert téged hazavittelek. Nem hagytalak a templomban, hanem hazavittelek. Lett-e üdvössége? Lesz-e üdvössége a házamnak? Azért, mert te ma este itt voltál. És igent mondtál a szombaton. Talán ott van a kérdés, hogy mire számíthat az az ember, aki ma nemet mond. Semmi jóra. Semmi jóra. De számíthat az az ember minden mennyei jóra, aki ilyet mond. Azelőtt megérik az Isten akarata, és mindaz, amit az Isten neki készített. Legyen a tiétek. Amen. Urunk, hálát adunk neked azért, hogy lehet veled találkozni. Uram, te látod, hogy hol rejtőzünk mi. Éppen milyen fára bújtunk el. Te látod a rejtett, titkolt dolgainkat. Azokat, amiket még talán magunknak sem merünk bevallani, hanem hogy másoknak. Amiről nem szeretnénk hangosan beszélni. Amit csak szeretnénk úgy csendben elsikálni, hogy ne derüljön ki. Urunk, látod, mennyire félünk a valóságtól. Félünk az igazságtól. És sokszor még tőled is. De köszönjük, hogy te megállsz a mi tönkrement életünk felett. És te nem vádolsz azért, amit tönkretettünk, nem számon kérően állsz meg, hanem kegyelmet kínálsz. Kínálod azt, amit nem érdemlünk meg, és nem adod meg azt, amit megérdemelnénk. Úrunk, könyörülj meg rajtunk. Bocsáss meg nekünk. Mindazt, amit elcseréltünk, mindazt, amit talán önkezüleg tettünk tönkre, amiben hagytuk, hogy a gonosz befolyásoljon, amiben hagytuk magunkat megszédíteni, eltántorítani, amiben lecsúsztunk, amiben már nem vagyunk fedhetetlenek. Uram, hadd álljunk ma este eléd ezekkel a dolgokkal.
és hadd valljuk meg ezeket neked. Kérünk, jöjj a mi hajlékunkba, és jöjjön a szívünkbe, hogy legyen üdvösségünk, legyünk szabadok. Kérünk, hallgass meg minket, és halld meg a most csendben elmondott imádságainkat is. Legyen meg, Urunk, a te akaratod mindenben. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket ad meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Mert örökké való szeretettel szerettelek téged, ezért terjesztettem rád az én alkalmasságomat. Amen. Nincs szarvas hűs vízforrás, úgy szomjatok lehetetlen. Úgy illik, hogyha egyházi előjáró érkezik, a honvédségnél is így van, akkor azt kellő tisztelettel kell fogadni, és még akár meg kell adni neki az esélyt, hogy legalább erőt, egészséget kínáljon és kívánjon azoknak, akik jelen vannak. Úgyhogy pehje van, a szeretettel köszöntöm itt a Csákvári gyülekezeti teremben, a Kálvin teremben Bor Imre.
testvérünket, aki a Dunamelléki Református Egyház kerületnek a presbiteri főjegyzője. Nagyon magasan ül, tegnap ott közgyűlés fenn. De mivel én gyakorlom Csákváron a parókiális jogokat, és én osztok ki mindent, például, hogy nagy tiszteletű úr kap legalább 50 percet, hogy beszéljen, így még az előjárónak is én osztom a lapokat ilyenkor, úgyhogy mondjuk 7 mondatra kap engedélyt, hogy a helyéről felállva és mondjon nekünk valamit. Ahol szeretne a nagy főtiszteletű előjáró. Hét mondatban nem fér bele, hogy tisztességgel és férfiasan válaszoljak ezekre a pimaszkodásokra, amit itt nagy tiszteletűleg elkövetett. Úgyhogy én Boringa vagyok, Pakson élek, presbiteri főjegyző vagyok az egyházkerületnél, meg Tolna megyében, az egyház megyében is. De ez a kevésbé érdekes. Én azt gondolom itt ma este, a sokkal fontosabb, hogy Zákeus vagyok én is. Zákeus vagyok, mert életem első 40-45 évében megpróbáltam én is a pénzben megtalálni a boldogságot, és nem sikerült. Zákeus vagyok én is, mert megadatott nekem is, hogy találkozhattam az Úr Jézus Krisztussal, és ez a találkozás megváltoztatta az életemet. Zákeus vagyok én is, mert Krisztus ígéretéből biztos állíthatom, hogy mivel hiszek ő benne, és elfogadtam őt megváltónak és Istenemnek, ezért üdvösségem van. Én arra biztatok itt minden ma esti jelenlévőt, hogy keresse Jézussal való találkozást. És ha bárkinek a fejében megszólalna az ördögnek, a kísértőnek a hangja, hogy de hát mi esélyem lenne nekem Csákváron Krisztussal találkozni Zákeushoz hasonlóan, akkor legyen mindenki tudatában annak a válasznak, annak a bizonyosságnak, hogy Krisztus megígérte, hogy a világ végezetéig örökké velünk lesz. Krisztussal Csákváron is lehet találkozni a Bibliaolvasásban, lehet találkozni a vasárnapi igehirdetésben, lehet találkozni az ilyen esti evangelizációs alkalmakon. Krisztussal mindenhol lehet találkozni, ha keressük a vele való találkozást. Mert ő ott áll az ajtónk előtt, és vár arra, hogy beengedjük. Kedves testvérek, keressétek ebben a számban, ebben az igyekezetben és ebben a hűségben Krisztus. És boldogok lesztek, és üdvözültök. Isten áldjon benneteket. Időnként érdemes szót adni az előjáróknak. Végezetül azt az éneket énekeljük el, amelyik kezdődik, hogy áldjátok az Urat, ha már énekeltük, de én ezzel zárnám ezt az együttlétet. Volt egy alkalom, amikor Jézus Krisztus azt mondta, hogy szánakozom a sokaság miatt, mert már esteledik, és lehet, hogy éhesek, meg nem is tudom. Holnapra ne sem magadjatok el Mózsiát, mert szeretnénk titeket vendégül látni. És itt gondolkodtunk tegnap este, hogy tudjuk megoldani, mert mi azt tudjuk, hogy majd itt lesz tér, meg hely, és majd behozzuk az asztalokat, és akkor jók itt voltatok velünk. Meg fogjuk oldani. Tehát kérek titeket, hogy holnap is gyertek, sőt, ha lehet, még biztosan, hogy jöjjenek veletek, mások is, és szeretnénk aztán egy kicsit még szeretetmendőséggel is együtt maradni. Várom titeket szeretettel. Áldjátok az Urat! Áldjátok az Urat, áldjátok szent nevét, házában áldott kapulatra, dicséret szívelő.
áldjatok az Urat, áldjátok szent nevét, vigyázzában álltok napról napra, dicsérjétek szüntelenül. Tárjátok kezeiket az élő Isten felé, áldjon meg téged, Sionról az Úr, ragyogtassa arcát leáll. Tárjátok kezeiket az élő Isten felé, áldjon meg téged, Sionról az Úr, ragyogtassa arcát leáll. Áldás békesség, szép álmokat kívánunk mindenkinek.